Tudidididi. Hogy hívják? Tudididi. Van, na, tudididi. Aha. Na. Ó, böcsikám. Ó, van böcsibe, böcsibe. Mi van a bölcsibe? Böcsikám. Böcsikám. Ó, van Ja, Petike? böcsikám. Hí, Sírt a Peti. igen. Miért? Anya, hobaba böcsibe. Ja, azért sírt, mert nem mentek érte. Nem. Én hiszek bölcsibe. Hintáztál a bölcsibe? Nem. Ó, hiszek. Na, hiszaba. Sírtál? Utava. Van utava. Híta. Na, pisike. Igen. Pisike, nézze. Híta. Pisike van híta. Mhm. Kihőpő. Kérsz szörpöt? Igen. Igen. Mindjárt hozom. Nem. Nem. Még nem fogyott el. Anya, gyere bölcsébe, azért. Azért sírtál? Igen, gyere anya bölcsébe. Hát de tudod, hogy dolgozni ment. Aztán jövünk délután, érted? Te érte jö? Én? Én picite. Sírtél? Igen, bölcsébe. Kata nem bukata. Kacsa nem van, hát oda nem kell, meg kis WC van. Ó, papi. Törő papi. Van papírtörlő? Igen, bölcsé papi. WC papír, aha. Itt van. Itt is van nálunk. Mamáj. Mamáiknál is van. És hova megyünk holnap? Buliba. Ki lesz ott? Ada. És még? Tomi. Igen. És mit fogunk ott csinálni? Játék. Ó, Luffy. Igen, biztos lesz Luffy is. Jó.